Sziasztok! Sziasztok! Unboxing. Ez a termék, ami itt van előttünk, némi zavart és meglepetést okozhat a Unified jól ismerők elméjében, mert ugyan egy hiánypótló eszközöcske, mert a Unify kínálatából régóta hiányoljuk a konnektorizált rádiót, és sok-sok fórumon és sok-sok baráti beszélgetésen előkerült a téma, hogy hova lett a nyuszifül. Igen, hát azon a mesh extender AC-s cuccukon azon ott volt, de hát ez mégis más. Meg hát ez azzal ellentétben, ez nem csak beltérben, hanem kültérben is használható kis eszköz. Sokan a nyuszifülecskét is kirakták kültérre. Azért volt izgalmas, mert ugye nem a két nyuszifül miatt szeretjük ezeket a konnektorizált rádiókat, hanem mert szektort, mert panelantennát, mert valamilyen irányított sugárnyalábot formáló passzív kézi készüléket akarunk rábigyeszteni. És ugye az AC mesh az valójában eltűnt a kínálatból, nem is tudom, talán tavaly év eleje óta üldözzük, és próbálunk hozzájutni példányokhoz, bizonyos projektekben néha kell, hogy konnektorizált rádió is megjelenjen az infrastruktúrában, és végre, tadám, megjött a Swiss Army Knife Ultra. Szerintem ez biztos, hogy azok a srácok nevezték el, akik az androidos telefonokat is szokták, mert az összes ilyen nagyon kemény kifejezés benne van. Így van, mégis a Max hiányozna, csak hát. Pro Max, igen. Swiss Army Knife Ultra Pro Max. Ez viszont azért ultra, mert a specifikáció szerint ultra kompakt, és valóban lehet látni, hogy a dobozostól sem túl nagy darab, és annak ellenére, vagy sőt, amellett, hogy konnektorizált a rádió, még a külső antennák nélkül is tökéletesen jó használható, egyszerű kis rejtőzködő AP-nak. De szerintem bontsuk ki. Bontsuk ki. Addig a tech specs. Gigabites Ethernet port, 2 darab RPSM-a csatlakozó, amivel a kis nyuszifüleket, vagy akár külső antennát kábelek segítségével tudtok hozzá csatlakoztatni. És mindkét oldalon, tehát 2, illetve 5 GHz-es oldalon és 2x2-es MIMO-val találkozunk. Egyetlen szomorúság az eszközzel kapcsolatban, hogy AC-s mindössze, tehát Wi-Fi 5-ös képességeket kapunk csak, ami előrevetíti, hogy a gigabites portnak a kapacitását nem fogjuk fölülről súrolni sosem, nem lesz kevés az a port, ami rajta van. Cserébe megszokhattuk, hogy a Unify rendszereknél már korábban elkezdett szokást, nyilván ez nem is tovább viszi a cég, azaz tisztességes poéval táplálható, tehát ATAF táplálási igénye van Ethernet oldalon. Nyúzd meg, én addig a belső antennákról még pár gondolatot, tehát ugye konnektorizált és belső antennával is rendelkezik az eszköz, 2,4 GHz-es oldalon 4,7 decibel, míg az 5 GHz-es oldalon pedig egy 6 decibeles antennát kapunk, ami nem meglepő, viszont tudjuk, hogy a 2,4 GHz-es frekvencia jobb terjedése miatt elegendő egy kisebb antenna, és hogy ugyanazon távolságon hasonló nyereséget, hasonló jelszintet tapasztaljunk. Nézzük a csatlakozókat, mert nyilván minket az érdekel elsősorban. Nézzük, de mielőtt még így jobban nekiállnánk szétbontani, azért ez egy ilyen kellemes kinézetű kis szappan. Tehát a funkcióját tekintve én leginkább a Mikrotiknek a vapjához tudnám hasonlítani, hogy ilyen relatív kevésbé feltűnő, fölteszem a plafonra, fölteszem a falra, kiteszem a ház elé, adott esetben a rajta hozzáadott kis alapterekkel fölteszem egy oszlopra, tehát ugyanazt a viszonylag széleskörű felhasználást lehetővé teszi. Ugye rendes cseppvédettsége van neki, IPX6-os, tehát az ilyen szempontból azt jelenti, hogy ezt nagyon-nagyon bátran szinte ki lehet tenni, feltételezem, azért a tájolása a dolognak mindenképpen fontos, hogy az teteje az fölfeleljen, az alja pedig lefele, nem csak azért, hogy az U betű álljon rajta, hanem itt az alján vannak mindenféle lyuk, ahol a víznek ki kéne tudni csorognia. Tehát ez egy ilyen jól megépített, ilyen jó fogású klassz eszköz. Amit azért mondhatjuk, a Ubiquiti-től megszoktunk az igen, időben. Igen, igen. Most szedtünk igen, itt igen. Már szét az U6-os szériából AP-t. Nem csak kívül, de a belcsíny is nagyon becsületes volt, biztosan emlékeztek, és szerintem ide a videót kirakva meg is találjátok gyorsan, hogy ebben itt egy tisztességes, jó elrendezésű, mindenféle orientációra optimalizált antennapók kapott helyet. Úgyhogy bízunk a Ubiquiti-ben, hogy tudja, mit csinál. Van, lehet hátulról látni, hogy van benne egy gigabit Ethernet port, meg egy reset gomb, és
ennyi. Ez a mi interfészünk, amivel hozzáférhetünk a rádióhoz, egy ilyen, hát a WAP-pal ellentétben itt egy ilyen műanyag fedél, rögzítő plusz hátsó fedél található, de van benne egy jobb kinézetű fém lap is, amivel ennek a dolognak a rögzítését meg lehet oldani. Nem kellene ebben lenni még egy plusz adapternek, vagy ez egy extra tartó, amivel az ember ezt fölteszi a falra? És csak ott mennek keresztül az avabb bilincsek. Tehát valójában ez a tartó egyben az oszlopra való rögzítést is hivatott biztosítani, hiszen itt tudjuk átfűzni a... Hát, emlékeztek a leszakadós kábelkötekelőkre? Itt vannak, tehát ezt semmiképpen nem ajánlanám, hogy ilyen szeméttel rokjátok ezeket oszlopra föl, ha csak nem akartok egy fél év múlva újra fölmászni, ugyanis bármennyire is jó hiszeműek a gyártók ezzel kapcsolatban, hogy UV stabilizál, blablabla, előbb-utóbb úgyis megrohadnak, és majd szépen az lesz, hogy az Ethernet kábel fogja majd itt tartani a kis AP-tokat az oszlopon, és hát nyilván az Ethernet portjával felfelé már nem annyira nem annyira vízálló. Szabad elhinni azokat a vízállóság információkat, amiket az adatlapon találtok, szóval hát ezt érdemes azért is illik kicserélni inkább egy jó avabb bilincsre. És van hozzá természetesen egy cuki kis vízmértékünk, amivel föl tudjuk tenni ezt vízszintesen. Fúrósablon is egyben, tök jó. És ugye itt van az a fémlap, amit azért kerestünk, hogy ha ezt valami olyan felületre szeretnénk feltenni, ami valamilyen oknál fogva nekünk igényli ezt a fémet, nem tudom miről lehet szó, ami ez szükség lehet, esetleg gipszkarton, fa. Gyanítom, hogy ez inkább egy ellenoldali adapter akkor, ha mondjuk egy ilyen kazettás mennyezeti szerkezeten akarjuk használni, hogy a csavarok ne szakadjanak ki a kazettából. Igen. Ilyesmit láttok a mikrotikkább AC-nál és hasonló eszközöknél, de szerintem majdnem minden AC-hoz adnak egy ilyen fém ellenoldali lemezkét, és akkor ezzel azokkal a hosszú átmenő metrikus csavarokkal lehet általában rögzíteni. Erre tudnám elképzelni. Nem hiszem, hogy majd Tom Cruise ilyen AP-kra rálépkedve fog fölmászni az épület oldalán, tehát nem hiszem, hogy az gipszkarton falban mögé akarját is majd bütykölni. De alapvetően egy ilyen klassz, jó megépített, kompakt eszköz. Érződik, hogy van benne anyag. És én ezt is itt el akarom törni. Meg lehet nézni a fölső konnektorokat. Igen, és végre hozzáfértünk az ANT feliratú RPSM majzatokhoz, amelyekre a külső antennákat lehet csatlakoztatni. És amelyek felfelállnak. Igen, ez így bennem azért vannak rossz érzések. Hogy oké, én rácsavarom majd a kis nyuszi fülecskéimet, amik a gyári dokumentáció és gyári fotók szerint is tartalmaznak ráadásul ilyen elhajlításra alkalmas, nem is tudom, könyököt, akármit, hogy hát ha azok az antennák nem áznak be, én megeszem a kalapom, de akik AC-mest használtak régen, majd bekommentelik, hogy történt-e ilyen incidens esetleg ezekkel az antennákkal. Mindenesetre jobban örültem volna, ezek a csatlakozók inkább alul vannak, és mondjuk inkább így Igen. Orientáljuk az eszközt, Ethernet port, két RPSM-mal, mert azért alulról a víz mégis alulról kevésbé folyik fölfelé a víz valóban. Így meg így mindenképpen dönteni kell, hogy most akkor az antennák felől szeretnénk, vagy innen a... Hát nyilván az antennák az jobb ötletnek tűnik, hiszen az RJ45 az biztos, hogy nem vízvédett. Protip, majd beépítjük így. Szóval ja. Ő a svájci bicska ultra, ultra kompakt, és nem azért, mert valami fantasztikus teretváltó teljesítményt kapunk tőle. Úgy gondoljuk, hogy ez egy replacement eszköz, leváltani kívánja a régi AC mesh eszközt. Hát én nem tudom képzelni, hogy ebből lesz majd egy Wi-Fi 6-os változat is. Mert akár 7-es, mert ugye a Ubiquiti nemrég megnyitotta az U7-es szériáját, az U7 Pro-nak a megjelenésével eljöttek az első 7-es rádiók. Hát igen, csak hogy elképzelhető, hogy ezeket a dolgokat szerették így még kifuttatni, tehát nem biztos, hogy ez a piacon most a legjobb az lesz, hogyha rögtön minden az U7. Ez végül is az egy ilyen prémium kategóriás eszköznek van beállítva. Meg hát furcsa, tehát azért 2023 vége fele, közepe vége fele jött ki ez a termék, és hogy Wi-Fi 5-ös eszközzel lép, új Wi-Fi 5-ös eszközzel lép piacra a Ubiquiti, amikor szinte már csak Wi-Fi 6-os eszközöket árult.
valószínűleg maradt egy csomó wifi 5-ös chip készleten, és valahova bele kell őket taposni valamilyen eszközbe, de cserébe legalább nem drága. Így van, 89 dolláros. Ami árat. Megint csak egy ilyen VAP AC ár. Hirtelen most átfutottuk a store-t, és ez a legolcsóbb. Igen. Wireless eszköz, amit lehet kapni a kínálatban, mert azt hiszem, hogy az AC Invol a következő, ami... $99 volt. Igen, de hát ez nagyszerűen, hogy be kell rakni a falba. Amerikában biztosan nagyon jó, mert az ember csak ott egy ilyen zsebkéssel vág egy falat. Vagy ököllel üt egy lukat a falon, és beteszi a helyére. De egyébként ez az eszköz, ez nem ciki. Tehát ez, ahogy kinéz, ez teljesen jól lehet képzelni bárhol plafonon, teljesen jó beolvad a mindenféle egyéb apróságoknak a környezetébe, tehát ha esetleg van fönn az embernek valami tűzjelző, meg ilyesmi, nem lényegesen nagyobb. Úgyhogy teljesen jó. Tudod, mi a nagy álmom? Mikor fogja majd a Ubiquiti az AP-kat a kameráival integrálni? Nem tudom, végül is beleférne. Beleférne, és nagyjából úgyis viszünk oda poét, ráadásul a kamerák nem fogyasztanak sokat. Hát, ha majd egyszer. Összemérhető azért a fogyasztásuk az AP-vel. Tehát ilyen 4-5 wattot elfogyasztanak. Ez is azt írja a dokumentáció, hogy 8 wattot fogyaszt, tehát 12, de ez még bőven belefér. Még így is beleférünk egy AF-be, uh-huh. AT-be meg pláne, és ugye van a Ubiquitinek BT-szítség is. Igen. Hát majd meglátjuk, hogy mikor lesz esetleg erre a készülékre, a klasszikus fehér szappanra, mondjuk a megszokott gránit, meg terepszínű, láthatatlan, igen, AP burkolat, az is lehet, hogy még ez is előfordul. Hát ennyit a svájci bicskáról, hamarosan visszatérünk egy újabb résszel. Sziasztok! Sziasztok!